Nem fel, de... De nagyon fel, de nem? Nos, üdvözöljük a kedves kollégákat, ez itt a Game Day iroda, azon belül is egy újabb vezetőségi ülés. Ti feltettetek nekünk kérdéseket Facebookon, mi pedig jól megválaszoljuk őket! A YouTube-on! Arnó Kristóf, Imi, volt valami közöd az Egy nyári kaland című sorozathoz, mert ott is szerepel egy kis Imre. Igen, segítettem castingolni, és majdnem még szereplő is lettem benne. Amint tudjátok, Gergővel filmes sulit végeztünk, úgyhogy egyáltalán nem meglepő szerintem, hogy néha dolgozunk így, úgy én castingosként szoktam dolgozgatni. Balog István, mit gondoltok? Lehet igazi újítás még a játékiparban? Szinte minden műfaj téma élmény el lett már készítve, nagyon kevés lehetőség maradt a piac számára. Egyre inkább megfigyelhető a filmeknél már bevált remastered és sequel vonal. Ez lenne a gaming jövője? Mi? István, hol éltél te az elmúlt 3 évben? No! Nem! Egyrészt én nem értek egyet azzal sem, hogy a filmekben nincs innováció, de hogy nem van. Az, hogy egy képregényt átültetnek filmre, az egy egészen másmilyen műfaj is. És ilyen szempontból abszolút eredeti műnek számít, de még hogyha eltekintünk az adaptációktól is, hát milyen játékokkal játszottunk itt a Game Day irodán? Voltak olyanok előtte? Nem voltak olyanok előtte. Azért sok mindent lehet mondani a játékiparról, az, hogy nincsenek új gondolataik, azt nem. Egyáltalán nem. Bartal is Fifike. Azokat az embereket, akik azt mondják, hogy a játékok agyülő pusztaságok, mivel tudnám meggyőzni, hogy nem azok? Hát nézd, nagyon egyszerűen kell nekik olyat mutatni, ami egyáltalán nem az. Például ott van a Valiant Hearts. Megmondjuk az Ori. Project Cars. Witcher. Splatoon. Vagy még a Sacrifice, ami vész régi és filmszínészek szerepelnek benne. Check már, fantasztikus történetvezetése van. Magic. Bartos Tamás. Sziasztok, azt szeretném kérdezni, hogy az emberek miért lesznek játékfüggők. Sokan azt mondják, hogy ez több sikerélményt ad, mint a mindennapok. Ti mit gondoltok erről? Ez a te asztalod. Mm-hmm. Szóval az van, hogy a játékok nem adnak több sikerélményt, sőt nem adnak annyira tartalmas élményt úgy általában, mint a való élet. Nagyon kevés dolog tud annyira tartalmas élményt adni, mint a való élet, de ki lehet vele cserélni. Tehát, hogyha valaki nem tapasztalja meg az adott örömet, adott sikerélményt, adott teljesítményérzetet a világban, akkor ennek az élménynek a helyére beleszuszkolja azt, amit a játékvilágban él át. Egy csomó szempontból ez lehet egy remek kikapcsolódás és egy nagyon jó kis akár terápiás elfoglaltság, de mindenképpen kikapcsolódás. Viszont, hogyha valaki túl sokat csinálja ezt, akkor tényleg átveszi az élete fölött a kontrollt, és úgy érzi, hogy teszem föl, nem megyek emberek közé, vagy nem próbálok csajozni, vagy nem alapítok bandát, és kihagyok bizonyos elemeket az életemben, mert hát a Guitar Hero-ba hogy nyomom? Hát én vagyok a sztárat, üvölt a népség, tehát hogy mindenképpen túlzásba lehet ezt vinni. És igen, megvan ennek a veszélye, de mindennek megvan a veszélye. A tejfölnek megvan a veszélye. Bíró Oli, megmutatná Greg a deszkáját? A deszkáját? Az egy darab deszkáját? Nos hát uram, nem tudom, hogy melyikre gondolt. Ez itt egy longboard, amit fizetségképpen kaptam. Egy munkáját, amit elvégeztem. Ez itt egy kis cruiser, amit egy haveromtól kaptam, hogy ezt rá lehet tenni az ember hátizsákjára, és akkor nagyon könnyű, és amúgy meg lehet vele menni, nem sok minden más lehet csinálni, de kifejezetten gyors. Itt van az alaplapom, ezt a Steak Shop-tól kaptam ajándékba, egy munkáját, amit elvállaltam, állati királylap, és aztán itt van a B-lapom, ezt én magam vettem, járt, de nagyon-nagyon jó pattan, ez is egy már egy éves lap, de remekül lehet használni haveroknak, és nekem is, hogyha éppen erre van igényem, és hát itt van persze a limitált kiadású Valeli cruiserem, amit Amerikába kellett áthozatni, mert itthon nem lehetett sehol kapni, ez pedig az általános közlekedésre való, látszik is, hogy mennyire mocskos, ez már rengeteg utca sarkot megjárt. Köszönjük Gergő, hogy megmutattad az egy deszkádat. Így van, van snowboardom is, ezt nem hozom be. Most majdnem leesett a kamera. Burkus Barna, lesz 100 000-es feliratkozós montázs, vagy live, vagy valami hasonló? Hát Barna, ha lesz 100 000 feliratkozó, akkor buli lesz. Megőrülünk. Csenkej Ferike, szerintetek a Pokémonok harcoltatása állatkínzás? Nem. Szerintem nem, mert az egy olyan világ, ahol az a normális, hogy gyűjtesz magadnak ilyen kis állatokat, barátságokat kötsz velük, és utána azok így megmérkőznek. Most, ha való életre lefordítanám, akkor olyan, mintha egy foci meccset nézni. Megmérkőznek, színi égetik egymást, meg így jégbe zárják. Nem, persze, hogy állatkínzás olyan szempontból, hogy igen, az emberek így rálelnek ezekre a Pokémonokra, és azt mondják, hogy ezeket tök jó be lehet rakni egy ilyen nagyon kicsi szűkös helyre, ismerős, és akkor egymás ellen így úszítjuk őket, és megtanítjuk őket különböző trükkökre. Ez ugyanolyan, mint egy kakasviadal, mint a pitbullok, és a vermeik, ahova beeresztik a pitbullokat. És ez ugyanolyan, mint egy ilyen illegális ilyen kutya küzdelem valakinek a pincéjében. Nagyon aranyosak, meg ilyesmi, de kinek jut alapból eszébe
ez, hogy ez teljesen normális, egy ilyen kis teknőst így oda beküldeni valahova, így védd meg magad, különben megölnek. Elfogadom a konzervatív nézeteidet, szerintem nem állatkínzás. Alright! Kéninger Levente, hallottatok-e már a tudatos álmodásról? Ha igen, mi a véleményetek róla? Én még nem hallottam, viszont kettő olyan alkalomra emlékszem eddig az életemből, amikor aludtam, álmodtam és észrevettem, hogy álmodtam, és mindkétszer így repültem, mint Neo a Matrix 1-ben, az nagyon király volt. Szóval igen, én hallottam erről az álom befolyásolásról, és tényleg egy nagyon fura dolog, nem azt mondanám, hogy rossz vagy jó, csak kicsit olyan kényelmetlen róla beszélni, mert akik ebben nagyon jók, azok mindig ilyen manipulatív dolgokba mennek át, hogy és akkor azt csinálok, amit akarok, ez én világom, és... De alapvetően igen, például olyan dolgokat lehet csinálni, hogyha bemész egy szobába, kipróbálod a villanykapcsolót. És ezt való életben, ezt mindig mindenhol megcsinálod, és így utána ez annyira automatikus viselkedés lesz, hogy álmodban is megcsinálod, viszont az álmodban nem működnek a villanykapcsolók és egyéb ilyen elektrotechnikai cuccok. A villanykapcsoló pláne azért nem, mert akkora nagy fény- és színváltoztatás az agyad nem tud lerenderelni relatíve gyorsan, ezért nincs napfelkelte, meg relatíve ritkán változik nagy mennyiségben a fény az álmaidban, mert az rengeteg információ, amivel felesleges megbirkózni. Úgyhogy ha ezeket csinálod, bemész egyszer és nem működik a villanykapcsoló, akkor tudod, hogy álmodsz, és akkor tudsz repülgetni, meg ilyenek. Wow. Ugye, hogy nem fura? Nem fura. Kis Máté, kedves GD iroda, én azt szeretném kérdezni, hogy terveztek-e a későbbiekben a rajongó táborra való tekintettel önálló rendezvényeket szervezni? Szerintem sikeres lenne. Örülök, hogy így gondolod, Máté, nem tudom, hogy sikeres lenne. Nyilván sokan össze tudnánk gyűlni, és hát nem mondom, hogy nem gondolkozunk ilyen irányú ötleteken, de még nem jutottunk el a végeredményig, hogy mi lenne az az optimális formája ennek, de... Szerintem amint megvan, akkor tudni fogjátok. Igen, mindenki nagyon szeretnék veletek találkozni, és nagyon jó lenne valamit közösen csinálni, de ezt semmiképp sem szeretnénk átmenni ebből a szempontból sem haknizásba, úgyhogy mindenképpen egy tartalmas, érdekes programot szeretnénk szervezni, és ezt tervezgetjük, de egyelőre még a játékokkal vagyunk elfoglalva majd. Segíts már ebben a névben, hogy Konarik Bóca, vagy Boca, vagy Boka, vagy... Konarik. Vagy Boka Konarik. Ilyenkor át kell menni angolba, és akkor nem jönnek rá, hogy nem érted. Knarik Boka kérdezi. Nekem az lenne a kérdésem, hogy nektek hogy sikerült megcsinálni a jogsitokat? Elsőre átmentetek mindenen, voltak-e vicces dolgok vizsga közben? Én elsőre átmentem mindenen, de a legviccesebb dolog az volt, hogy Kresszen soha nem tudtam 10 pont alatti Kressz tesztet írni. Aztán egyszer írtam 8 pontosat, mindig ilyen 15-6 hibásokat csináltam. Aztán elmentem Kressz vizsgára, és 3 hibaponttal megírtam. A városi vezetésnél pedig az utolsó előtti kanyarnál, amikor átmentem a zebrán, lelépett a zebrára egy nő. És én úgy gondoltam, hogy na, akkor én itt most kész, kap a kasza. Megálltunk, azt mondja a felügyelő, hogy kedves Imre, sikeres a vizsgája, de... És fél órán keresztül osztotta nekem az észt, hogy de bezzeg, amikor az autó rajta volt a zebrán, akkor éppen a másik oldalon lelépett a nő, és életveszély, és úristen! És nagyon figyeljek oda, hogy a későbbiekben ilyen ne forduljon elő, és gratulál a jogosítványomhoz. Kovács Ákos, költöttetek már pénzt online játékra? Gondolok itt például ilyenekre, mint LOL HS. Persze! Én vettem kulcsokat, hogy kapjak sapkákat. Én pedig megvettem a wingeket Hearthstone-hoz, meg egyébként, amikor úgy érzem, hogy valami ügyeset dolgoztam és kerestem egy kis plusz pénzt, akkor néha megajándékozom magam néhány paklival. Itt igazából van egyfajta stigma, hogy játékokra költeni, meg stb. Ilyesmi élményekre költeni, hát minek, hiszen az nem egy megragadható dolog. És én ezt olyan szinten támogatom is, hogy mondjuk egy 5000 dolláros TFS sapkát mondjuk nem vennék meg, de amikor az ember egy ingyenes játékba belelő egy adott időt, és eltölt vele az élménnyel egy adott időt, akkor teljesen normális, hogy úgy érzi, hogy bizonyos extrákat akár pénzért is készen áll megvenni. Ez minden szempontból tök normális. Aki focizni szeret, az még néha bevásárolja magát a profi pályára. Amúgy kijátszik a Grundon, de egyszer-kétszer még nem menjük el. Tehát, hogy ilyen szempontból megint csak nem összehasonlítható a sporttevékenységgel, de összehasonlítható a hobbival. Én nem látom problémáját, amíg az ember nem köti el minden pénzét világító sapkákra. Kovács Erzsébet, sziasztok! Ha megismerkedtek valakivel, mennyi idő után mondjátok el neki, hogy videóztok? Hogyan mondjátok el? Ezt soha nem tudtam elképzelni. Ez olyan, mintha azt kéne elmondani, hogy melegek vagyunk. Hála, drágám. Nehéz ezt bevallanom neked, de fontos, hogy tudd, mert szeretlek. Én videózom. Én videókat töltök fel az internetre. Sajnálom. Nem, ez nem. Ez nem egy nagy dolog. Mások meg füvet kaszálnak a rétem. Azért megnézném azt, hogy hello baby.
tűzoltó vagyok. Hogy hogy lehet ezzel csajozni? Hogy tűzoltó vagy? Igen. Hát az, azzal lehet csajozni. Az, és például az sokkal menőbb szerintem. Igen, igen. Az, hogy videózok. És... De nem is gáz! Molnár Levente, mi a fontosabb nektek egy játékban? A rengeteg tennivaló mellékküldi, vagy a f***a történet? Az élmény, Levente. Tehát ugye az egésznek a... az eredője, az összessége, az eszenciája. Igen, mert hogyha tehát hogy nincsen, emlékszel a játékra, egy kalapszarba, de a mellé küldik, ilyen nincs, és olyan sincsen, hogy azok, persze, tök jó játék volt, igen, volt 10 000 mellé küldetés, amit meg kellett csinálni, és hullaunálmasak voltak, de amúgy a fősztori jó volt, olyan sincs. Tehát az egész játék úgy, ahogy van, egyben ad egy élményt, amiben minden különböző faktorait ki lehet emelni, de ez a legfontosabb a végén. Bencen Leitner Dórika, jöttök Pécsi Play-itre, illetve Kis Norbert Szegedi Play-it, hogy tervezitek? Szegedire biztos megyünk, a Pécsire még nem hívtak meg bennünket, de ha meghívnak, akkor valószínűleg ott is ott leszünk, ahogy ott voltunk, legalábbis az iroda itthon lévő fele, a Debrecenin és a Győrin is. Én, hogyha tudok, kimegyek, meglássuk, hogy ráérek, de nagyon szívesen mennék. Woo! Sulak már! Imi, a zenész csatornán miért van csak ritkán tartalom? Azért, mert nagyon sok energiát felemészt az, mire összerakunk egy számot, és nyilván törekedünk a lehető legjobb minőségre, el szoktuk menni stúdióba, hogyha van olyan barátunk, aki játszik az adott hangszeren, amire szükségünk van, akkor följátsza nekünk az adott jelenetet, tehát azért ez egy több hetes procedúra, és amikor kész van, és úgy gondoljuk, hogy ez szép és jól hangzik, akkor kitesszük, ennyi. Susics András. Mi van Gergő utazós csatornájával? Most készül, rettenetesen sok munka, rengeteg 5 évnyi nyersanyagon kell átvágnom magam, de most szépen összerakom a trélert, hogy így láthassátok, hogy kb. Miről lesz szó, és utána folyamatosan jönni fognak az anyagok, ezen a nyáron ez a projekt. Szabó László, Tibi atyával is lesz közös gameplay? Hát Tibi atyával még nem beszéltünk, hogy nem tudom, viszont Szalai Istivel már beszéltünk, és Szalai Istivel lesz közös gameplay, úgyhogy... Isti! Szabó Péter, sziasztok! Ti milyen játék elé ültetnétek le a szüleiteket? Nekem nem kell leültetni a szüleimet, mert anyukám Bubble szagázik és farmvillezik, apukám pedig aknakereső, admirális, passziánsz és a Mahjong arany négyesét nyomja. Arany négyesé, magasztos, mennyből leszállt arany négyesét. Nem az? De. Apám egyszer játszott egy második világháborús repülőszimulátorra, de szerintem azt is azért csinálta, mert nem értett, hogy én mi az Isten csinálok, és valahogy így meg akarta tapasztalni, és akkor éppen azzal játszottam. Aztán később, amikor látta, hogy nem fog soha felállni a számítógép elől, akkor leült mellém, és nézte, hogy Dungeon Keeper ezek, és az nagyon tetszett neki. Mert az olyasfajta stratégia volt, amit ő úgy kb. Értett. Tehát jöttek a mentőautók, meg lehetett rakni így a szörnyeket, és akkor úgy átlátta, hogy ez gyakorlatilag egy logisztika és munkamenedzsment, és akkor rendben, figyelj, hát akkor egy terület felé kell mindig fejlődni, mert a céges életben is az van, hogy az ember szétszórja a nyersanyagait, és szétszórja a munkaerőjét, akkor nem megy sehova kicsit, úgyhogy specializálódni kell, ez apa nyelven megfogalmazott dolog. Wow. Yeah. Széles Mónika, keresztkérdés. Az irodának lesz saját egyezményes köszönése, mert a hírügynökségnek van, és akkor már a kollégák táborának is jó lenne valami egységbe kovácsoló üdvözlés. Legyen! Hát tudod, ilyen Narutós. Csak fél percig tart előadni, és... Jó! Én ezt szoktam mostában... Megnyalod a hónaljadat! Mert én ezt szoktam mostában használni, de ez túlságosan ilyen... Agresszív. Ez ilyen feka mozgalmi... Fenyegető. Ez is... Csak azért, mert feketék. Ez fáj egy kicsit. What? Jó van, szóval úgy döntöttünk, hogy ilyen... Valami olyasmi kéne, ami kifejezi az energiát, a határozottságot, de ugyanakkor van egyfajta szervezet és elegáns mi volt, úgyhogy egy rövid tengerészgyalogos szalutálást szeretnénk javasolni. Szenkovics Bence, Imi, miért mentél buslagodva a mozgó lépcső lefelé a Szélkálmán téri metró megállónál, integettem, de nem vette észre. Na, ha ezt nyomtad volna, amit most mutattunk be, akkor lehet, hogy észrevettem volna. Ez a kérdés csak azért érdekes, ezt muszáj elmondanom, nagyon sokszor megkaptam már, hogy látnak, és ilyen borzasztóan szomorú vagyok, és buslakodok, és megyek az utcán, emögött nincsen semmi, egyszerűen amikor én agyalok, és gondolkozom, akkor ilyen iszonyat durván betorzul az arcom, és mindenki azt hiszi, hogy bajom van, megnyugtatlak, nincs bajom, mocskosul gondolkoztam valamin, ez biztos. Tari Zalán. Sziasztok! Melyik költőszerző prózai világából látnátok szívesen egy kaland, vagy igazából bármilyen videójátékot? Egy Hunter S. Thompson trippet nem néznél meg videójátékban? Egy Hunter S. Thompson, de akkor shootert. Egyetlen egy darab fegyverem az egészben, egy magnum, és a saját lelki démonjaidra lövöldözöl.
ez tetszik. Meg republikáns politikusokra. Ez a kettő. Ezek is a végén lecsuknak és game over. Nem lehet elkerülni. Vagy egy ilyen, mint a Deer Hunter, csak fekete. Fekete? István. Egy fekete István Deer Hunter? Egy fekete István Deer Hunter, aminek az a lényege, hogy mész az erdőben, meglátod a dírt, és aztán nem lövöd le egyáltalán, mert a természet az úgy szép, ahogy van, és nem szabad megbolygatni. Nézzél egy kicsit, és aztán elmész. Ez jó. Ezt adom. Verő Kristóf, sziasztok! Nyáron ugyanúgy menni fog a műsor, mint évközben, vagy itt is lesz egy kis szünet, mint a hírügynökségnél? A hírügynökségnél ezen a nyáron nem lesz szünet. Úgyhogy meg fogjuk próbálni a Game Day irodát is konzisztensen üzemeltetni. Előre. Zagyva Dániel, várjátok az Overwatch-ot? Mit gondoltok róla? Na mit gondolsz? Semmi előítéletem nincsen, igazából várom. Nem tartom magam egy olyan, tudod, ez a szalon gamernek, hogy én csak az egyikkel játszom, aztán akkor a másikkal nem. Hanem nézzük meg, hogy mit tud. Felkeltette az érdeklődésemet, nyilván rá lehet húzni, hogy copy, azt is rá lehet mondani, hogy de mennyi minden újdonságot hoz. Adjátok ide, hadd próbáljuk ki. Ennyi. Így van, ahogy a Blizzard mostanság viselkedik a már meglévő játékaival, az engem kicsi aggodalommal töltett, de nem nagyjal, mert maga az Overwatch, mint ötlet, az egy nagyon érdekes dolog, abszolút nem tudja, hogy akarja átvenni szerintem a Team Fortress helyét, hanem nagyon sokat merített belőle, ami helyes. Úgyhogy ilyen szempontból én is lelkesedve várom, csak jöjjön és lássuk, hogy milyen, mennyibe fognak kerülni azok a sapkák. Ennyik voltak a kérdések, így jó magyarul, és most jöjjön az, amit egyébként sokan megkérdeztetek, de eleve meg akartunk válaszolni, azaz, mi az a új dolog, amit mi kifundáltunk. Így van, nagyon sokat gondolkoztunk a műsorformátumokról, amiket prezentálunk ugye nektek minden héten, és arra jutottunk, hogy máshogy kéne darabolnunk, ki kéne próbálnunk egy olyan verziót, amikor külön emeljük a játékelemzéseinknek a tematikáját. Amiről beszélek az, hogy lesz egy külön gameplay, ahol játszunk, megnézzük, hogy milyen a játék, hogy működik, milyen élmény játszani vele. Aztán kaptok egy kritikát Imitől, aki elmondja 5-8-10 percben, ahogy éppen esik, hogy mi a véleménye róla, mi a véleményünk róla, hogyan látjuk a hosszabb kipróbálás után. És ez után külön kapjuk az informális kerekasztalt, ami minden héten lesz az adott játékkal kapcsolatban, ahol egy kicsit játékelméletezni fogunk, hogy mi az, amit tanultunk a játékból, mi az, ami felkeltette az érdeklődésünket, ami új, vagy érdekes, vagy nagyon-nagyon rossz. Ez lesz az elméleti szegmense a műsornak. Így egy héten belül külön műsorban kapjátok meg a játékélményt, a kritikát és a játék elméletet. Így megpróbáljuk egy kicsit jobban feldarabolni a mondani valónkat, hogy mindenki tisztán tudja, hogy mit hol talál meg. Aztán meglátjuk, hogy hol sikerül. Kíváncsiak leszünk nagyon a visszajelzésetekre, mi jövő héttől elkezdjük. Szevasztok! Bocsánat, ezt tudtam, hogy nem fogod kibírni. Akkor nem mondom a kérdéstől. Igen, bocsánat.